Sziasztok, itt vagyunk ismét újra Tason az építési területen, és ha aki nézte a videót és emlékszetek rá, akkor előtti héten, pontosabban pénteken úgy mentünk el, az volt a heti terv, hogy leöntsük a sávalapot, kibetonozzuk, és rendet rakjuk az építési területen. Ez nagyon szépen megtörtént, el is kezdtük a zsaluköveknek a kirakását, ugye a kimagasítás véget. Hétfőn körbe raktuk a zsaluköveket, kedden képítettük ide a szennyvíz kiállásokat, illetve a villanyvezetékeknek betáplálását, illetve a kiállását. Ezt követően megérkezett 60-70 köbméter töltőanyag, ugye ez azért volt szükség, hiszen a házat kiemeljük mintegy 60 pár centire a jelenlegi föld színétől, ugye ez az előírás nekünk, és ezt a magasságot telibe kellett töltenünk, ez 4 kamiont jelentett, nagyon szép munka volt, amúgy egész nap ment a gép, behordták 10 centi tömörítés, még 10 centi megint tömörítés, tehát rétegesen mentünk végig az egésszel, és közben ki is lett öntve nyilván a zsalukőnek a belseje, hogy ez fix maradjon és pontos legyen a méret. Úgyhogy most itt tartunk, aki szemfüles az észrevesz, hogy itt már elkezdtük szépen kizsalúzni magának ugye a szerelő lemeznek az oldalait, a magasságát, szépen belőni lézerrel vízbe, hogy minden működőképes legyen és minden pontos legyen. Ezt követően majd belekerül a háló, ugye 8-as vashálóval dolgozunk, és ha minden jól megy, akkor szeretnénk szerdán leönteni a teljes vasalt szerelő alapot. Nézzük meg, hogy állnak most a fiúk, mit csináltak, és mi fog következni ezután, mit tervezünk a hétre, és mik azok az apróságok, amire figyelni kell itt az alapozás környékén, amire érdemes időt fordítani, energiát ráfordítani, hogy később ugye kevesebb legyen vele a gond, a feladat. Itt látható, itt ha belenézzünk, hogy szépen kiraktuk körbe pontosan méretre a zsaluköveket. Ugye ez már a végleges háznak a külső széle, idáig fog kijönni ugye a falnak a síkja, ezen kívül már csak a szigetelés kerül, alulra a lábazati szigetelés 10-12 cm, kívülre pedig 15-ös grafitos szigetelés, de ezt majd amikor oda eljutunk, akkor úgy is mondjuk és mutatjuk. Kiállnak még a bebetonozott zsalukövekből nyilván a pálcák, ez azért áll így, mert így lehet könnyen dolgozni benne a tömörítésnél, ez majd szépen el lesz fektetve, és ez fog összekötni nekünk a zsalukőben lévő vasalást, ami ugye egészen az alaptól indul, átmegy a zsalukőbe, majd a zsalukőből szépen be fog fordulni a lemezre, és ezáltal egy teljesen egységes vasalt rendszert fogunk kapni. Fölépítettünk ugye egy pillért, ugye, amit látjátok itt a képen, ez fogja tartani a tetőnek ezt a külső szegletét, kiálló szegletet, ugye itt a terasz fölötti résznek ez lesz a tartója. 25x25-ös pillér van belerakva, természetesen ennek is a belső, hogyha valaki szemfüles is észrevesz, akkor a tetején még kiállnak a kis vasalásnak a legteteje. Nem kell olyan magasságban, majd le fogjuk csípni ott a vasat picit lejjebb, még nem történt meg. Viszont mi a 25x25-ös is azért, hogy ez biztos, hogy függőleges legyen, és mivel ez egy önmagában álló, látszó pillér lesz, ezért úgy döntöttünk, hogy köré húzunk 4 darab zsalupalót, itt volt a területen, úgyhogy nem probléma, és 2 darab kitámasztással, 2 darab szintén pallóval kitámasztottuk. Ezáltal belőle teljesen vízszintbe, sőt pontosabban függőbe, és összekötöttük mindenhol a pallókat, így biztos, hogy egybe van, így nincs arra esély, hogy szétessen, elferdőn véletlen. És a zsalúzást, azt pedig így készítjük el. Hát ez egy olyan szempontból egyedi megoldás, hogy van egy asztalos üzem, és az asztalos üzemben nyilván egy csomó ilyen zsalúanyag leesik, mondhatjuk úgy, ezen viszont nagyon könnyű dolgozni, föl tudjuk fúrni, szépen utána bekötjük majd a tetejét, a vasakot stabilizáljuk, és illetve a tetejére, után belső azok ilyen vázi maradékanyagok, ráraktunk egy ilyen
cseréplécet ráfúrtunk végig. Ennek az lesz a jelentősége, hogy majd amikor megcsináljuk ide a szerelőlemezt, ennek a magassága lesz, ugye ezt már lehet húzni, rákerül majd a vízszigetés, és utána még ráöntünk majd egy pár centi védőbetont, ezt amikor eljutunk oda, akkor úgyis mutatjuk, hogy azt hogy csináljuk meg. Mi úgy építjük fel a rendszerünket, hogy van egy haszoncső, ugye ez ebben az esetben ez egy 110-es, de a WC-knél ugye 125-ös kiállás, köré rakunk egy ilyen szivacsot, ami egy kicsit védi, ez teljesen lemegy az aljáig végig, úgyhogy tömörítésnél is nem nyomjuk össze, nem sérül meg, és köré rakunk egy védőcsövet. Ennek a védőcsőnek az a jelentősége, hogy amikor a vízszigetést csináljuk, ugye melegítjük a bitumenes lemezt, akkor szépen ide föl lehet fordítani az oldalára, ezáltal teljes lesz a vízszigetés, és nem fog megsérülni a haszoncső. Így készítjük el az összes csőnél. Ha megnézzük, ott van másik két beállás, azok ugye 125-ösek a két WC-nek, illetve mindenhol, ugye itt is látható a két védőcső, ennél is, és ennél is, illetve az összes betápnál, hát itt nyilván kisebb méret miatt egy ilyen vékonyabb csövet raktunk, de a jelentőség ennek is az, hogy erre szépen meg tudjuk csinálni a vízszigetelést. Így állunk most. A terv az, hogy ma holnap befejezzük ezt a zsaluzást körbe, és szerdai nap folyamán pedig leöntjük majd a betont. Eljött a nagy nap végre. Elkészültünk az alapozás előkészítésével, éppen várjuk a mixert. Így néz ki a lemez alapunk, ugye szépen megcsináltuk, itt előtte lévő terasz rész, vagy hát föllépő, az ki lett zsaluzva, sávalapszintjéig, és beraktuk a hálókat, összekötöttük, elkészítettük az összes szükséges zsaluzatot. Szóval nyilván el van emelve a háló az alaptól, már magától a több föltöltéstől, azért, hogy alá tudjon folyni a beton, meg legyen a teljes betontakarás. Megérkezett az utolsó 1/3 beton mennyiség, ez kb. 8 köbmétert jelent. A pumpának el kellett mennie, a szervízbe megy, viszont akkor direkt úgy készítettük elő a betonozást, hogy itt a végét már le tudjuk csúszdázni. Nyilván ez amúgy így anyagilag is megérős. Először szétterítjük nagyjából lézerhez, utána szépen be van simítva, itt van ez a kézi vibróléc. Igazából nincs nálunk most motoros, de nem baj, ezzel így nagyon szépen meg lehet csinálni. Így néz ki a beton. Itt az első részen, amit beszéltünk, hogy erre a részre ide jön majd egy föllépő lépcsősor, ezt már annyiszor elmondtuk, most végre kapott egy sávalapot is, amit szintén így itt hagyunk. Benne vannak a vasak, ugye ezt a pillért is láthattátok, hogy kiöntöttük. Szépen bele van vibrálva a beton, úgyhogy biztos, hogy tömör a belseje, és tartós lesz hosszú távon, hisz ez a cél vele. Azért építi az ember. Majd innen a pillérzsarot azt gyorsan el tudjuk bontani egy 1,5-2 hét múlva, a többit azt viszont fönt hagyjuk, addig mi megcsináljuk a vízszigetelést, és megkapja a védőbetont, és majd csak annak a kikötése után lesz lebontva. Amit eddig megmutattunk meg, ami eddig látszott, az most szépen eltakarásra került, és van végre egy betonplacunk, van végre egy munkaterület, ami már lehet dolgozni és lehet növekedni. Nyilván ennek most azért a kötési időt, ahogy említettem, 2 hetet hagyunk. Itt egy szakasz véget ért a száraz építés szempontjából, ez a dzsuvás résznek a lezárása, ha lehet így mondani, a vizezős, sarazós résznek a lezárása, és így el is pakoltunk, el is takarítottunk itt a munkaterületen, hogy tényleg úgy tudjuk itt hagyni erre a 2 hétre pihenni a területet, hogy ne legyen mindenhol káosz. Ugye szépen összepakolva.
Ezzel el is köszönünk. Még egyszer nagyon köszönöm mindenkinek a munkáját, és hát kövessetek minket, hogyha szeretnétek még hasonló tartalmat, és kíváncsiak vagytok arra, hogy mi is lesz ebből a házikóból, hogy fog felépülni, hogy dolgozunk mi, és hogy fejezzük be az építkezést.